És ma mivel foglalkoztatok? Ma hangalámontunk, főztünk, úgyhogy hát hogy mondjam, hál' Istennek rengeteg hangalámondás van így a szakmán belül több stúdióba. Egy baj van, hát az látszik is rajtam. Én mikor érettségiztem, 60 kiló voltam, tehát egy ilyen Schneidig nátszál gyerek voltam, most meg 94. És nem tudok lefogyni, mert egy ilyen főzős műsorban, amikor egy ilyen baromi jó, majdnem csúnyát mondtam, baromi jó ilyen hamburgert csinálsz, és tele van mindennel, vagy olyan jó dolgokat, vagy ilyen, mit tudom, 8 kincsmártást, vagy akár kínai, vagy bármi. Tehát ilyenkor még, ha már ettem is, annyira megéhezem, de nem csak én, a stáb is. Azt mondják, hogy fú, a fenébe, de megenném ezt most. Vannak ilyen jobban szeretem műfajok, meg kevésbé, vagy amit nehezebb csinálni? A legjobban a rajzfilmeket szeretem. A sima én csak emberfilmnek mondom, ami ilyen úgymond emberfilm, azokat kevésbé nagyon bugyuták, meg nem tudom, a rajzfilmekben meg tök jó figurákat lehet hozni, tehát ott tudsz játszani a hangoddal. Egy emberfilmben adott a fizimiskár, mondjuk egy általában néger, transvestita, törpe, papagáj, meg így be vagyok skatujázva, de amikor mondjuk ott egy néger, tehát azon nagyon sokat nem tudsz variálni, tehát az nem tud elszedni, de egy kis nyúlnál, egy vakonnál, na hát, gyerekek, serívustak, vagy mit tudom én, tehát ott szinte határtalan a csillagos ég a határ, hogy az ember valamilyen szerepet megformáljon. A South Park valahol a kettőnek az ötvözése, ezt mennyire szeretted csinálni? Eleinte nem szerettem, megmondom miért, mert nagyon csúnyán beszéltek, és ez hogy kicsit olyan idegen volt nekem, úgy bántotta a fülemet. És aztán úgy megszoktam. És tele vannak poénnal, és ilyen szinte naprakész dolgokat csinálnak és hoznak. A nagyobbik kislányomnak a barátja, angolul szokta nézni ezt, és mindig ő mondja nekem, hogy hú, most jön Randy Marsh, milyen jó, ezt fogja csinálni, azt fogja csinálni, és mit tudom, 2-3 hét múlva fölhívnak, hogy forgatnánk South Parkot, jött egy pár rész, és tényleg azok vannak benne. Tehát úgymond én meg picit úgy előrébb látok benne, hogy mi van. De nagyon, nagyon vicces, nagyon mókás. Mondod a Michael J. Foxot, most akkor már az van, és az volt, hogy szóval teljesen hozzád kötötték ezt a karaktert, nem, és minden rendező... Azt többen csináltuk, a Rudolf Peti, a Bolba Tomi, meg én. Hárman szinkronizáltuk a Michael J. Foxot, úgyhogy mikor melyik rendezőnek ki volt úgymond liblingje, vagy nem tudom, kire gondolta azt, hogy neki jobban állna, vagy nem tudom. De érdekes, hogy a Rudolf Petivel, Rudival együtt felvételiztünk a főiskolára, ő akkor még katona volt, és utána megcsináltunk egy ilyen Tipsi és Tapsi, ez volt a címe, egy ilyen, akkor még bakelit lemez volt, egy mese lemezt, amin 2 nyúl voltunk, Tipsi és Tapsi, úgyhogy a Rudival nagyon sok minden összeköt. Sokszor nem is azt mondom, hogy összekeverik a hangunkat, de nagyon hasonló a karakterünk, a hangszínünk, úgyhogy... Régen még próbáltatok, vagy igen, ma még igen. van az, hogy próbáltatok? Nagyon ritkán van, és nagyon hiányzik. Megvan, aki a régi szinkronon nevelkedett, vagy dolgozott, az tudja, hogy milyen volt, mert régen nem volt fülhallgató, régen volt próba, volt külön asszisztens, aki figyelt arra, hogy szinkron legyen, hogy a szöveghűségre, hogy te azt mondd, amit kell. A rendezőnek csak az volt a dolga, hogy ott üljön, és művészileg, hogy te milyen voltál. Ma már van olyan stúdió, ahol egy ember csinálja a hangmérnökséget, a szinkronrendezést, meg az asszisztenciát, hogy így mondjam. Tehát 3 ember munkáját végzi el, iszonyatos koncentrációt igényel. Van olyan rendező, például a Walt Disney filmeknél kötelező próbálni, meg vannak ilyen kiemeltebb filmek, ahol nem engedik azt meg, hogy még ha jó, és ott tudod, hogy egy ilyen piros próbába ellövik a tekercset, és hogyha jó volt, akkor azt mondja, oké, köszi, megvettük, kövi. Van például Walt Disney filmeknél ott 3-4-szer meg kell nézni, annyira odafigyelnek rá, tehát hogy először némán megfigyeled, hogy mi van, sőt a Walt Disney filmeknél ott például mondjuk, ha tegyük föl, kiugrok az ablakon, és kiabálnom kell, hogy
szinte 10 másodpercig ugyanaddig kell nekem kiabálni, míg az eredeti. Tehát nem lehet elcsalni, hogy mint másik rajzfilmben, hogy kiestem az ablakon, képen kívül van, jó, kiabáltam egyet, hogy azt ennyi. Nem, ott nagyon szigorúan vesznek mindent. Egyszer volt egy Walt Disney gála, ahol az Aladdinból a Jászmin hercegnőnek van egy híres dala, és ugye hát azt a világon kínai, japán, lengyel, olasz, német, angol, magyar, nem tudom, 15-20 nyelvre leszinkronizálták. Persze castingoltatnak, ilyenkor egy casting abból áll, hogy egy ilyen pár mondatot felmondasz, és akkor hát ez sokszor hülyén is jön ki, mert azt nézik, hogy a te hangod amplitúdója mennyire hasonlít az eredetihez, amivel megcsinálták. Lehet, hogy te, most nem azt mondom, hogy beszédhibás vagy nem tudom én, de nem vagy olyan tehetséges vagy jó színész, mint mondjuk más, akire jobban illene az a figura, viszont a hangod alapján téged választanak ki. Na, most csináltak egy ilyen Walt Disney gálát, ahol elkezdődött ez a dal, ez a híres Jászmin hercegnő dal. Először jött egy kínai, majd egy lengyel folytatta, és teljesen a megszólalásig, de komolyan, tehát ugyanazt a hangot hallottad. Tehát hihetetlen. A hangodat az karban kell valahogy tartsad, vagy ez inkább rutinból megy már, vagy ez a beszédtechnikával kell foglalkozni? Elvileg karban kellene tartani. Sajnos nem fordítunk rá elég úgymond időt, csak hát miután úgymond reggeltől estig dolgozunk, tehát még külön beszédtechnikázni, jó, reggel az ember egy kicsit úgy mi a mamma, meg nem tudom én, kis különböző beszédgyakorlatokat csinálunk, de kellene vele foglalkozni. Tehát a hangképzés, különösen ha öregszik az ember, akkor ugye merevednek a hangszálak, meg egyéb dolgok, tehát karban kellene tartani, de hát sajnos nem jut rá idő, vagy hogy mondjam, tehát meg miután egész nap ezt csináljuk, tehát eszembe se jut, hogy én most akkor majd holnap, ha egy kicsit le vagyok rekedve, vagy allergiás vagyok, ugye most jön az allergia szezon, akkor természetes, hogy vagy például egy kiemeltebb, mondjuk egy reklámfilmnél, mondjuk ahol szépen tisztán kell beszélni, mondjuk mindenhol szépen tisztán kell beszélni, de ott aztán különösen, akkor az ember természetesen, hogy egy kicsit úgy előtte úgy trenírozza magát. De akkor reggelek azért nagyjából úgy kezdődnek a mi a mammával? Hát van, amikor, vagy inkább vagy a kocsin, vagy a motoron, úgyhogy családomat nem akarom ezzel untatni, de szoktam így hülyéskedni, hogy meghoz! Ilyen, nem tudom, tehát ilyen hülyeségeket szoktam úgy a kocsiba is csinálni, csak hogy egy picit úgy a határokat korlátozzam, vagy kipróbáljam, hogy mennyire szól, hol vagyok rekedt, melyik szakaszon kell egy picit oda tennem magam, hol kell oda préselni, úgyhogy mindenki azt hiszi egyébként, hogy ez a szinkron milyen baromi könnyű munka. Hát egyáltalán nem. Itt nagyon jó ritmusérzékkel kell rendelkezni, nagyon pontosan oda kell figyelni, többfelé kell koncentrálni, jól kell tudni olvasni, figyelni a figurát, hogy mit csinál, ezért is jó, ha van próba. Mert például, ha most én így fogom, és így leülök, akkor egy kicsit az embernek ugye összeszorul a hasizma, akkor ezt valahogy hozni kell. A legnehezebb például, ha cigarettázni kell egy szereplő, hogy cigarettázik, azt lekövetni. Azt szinte próba nélkül nem lehet, mert szívja a cigit, kifújja, közben beszél, van, hogy bent hagyja a szájába, akkor ezt valahogy így vagy van, aki nem tudja így megcsinálni, hogy cigi van a szájába, akkor vagy egy tollat tesz a szájába, vagy ha dohányzik, akkor egy szál cigit. Úgyhogy nagyon sokrétű ez a mi feladatunk, és nagyon, nagyon sok felé oda kell figyelni.